Nagyon gyorsan kéne tudnod a mással hangzó törvényeket? Na, ezt hallgassd meg. Első, írásban jelölt teljes hasonlulás. Mással hangzóra végződő főnevek, ha megkapják a val-vel, vávét oldalékot, minden esetben írásban jelölt teljes hasonlulás lesz a vége. Például virággal. Második eset. Ez az mutató névmást oldalékos alakjai. Ehhez, ettől, erről. Vigyázz, mindenhol hosszú a mással hangzó. Harmadik eset. A felszólító mód jéje, hogyha S, S, Z, Z végű igékhez járul, akkor minden esetben hasonul. Második. Írásban jelöletlen teljes hasonlulás. Két mással hangzó egymás mellé kerül, az egyik kiejtésben teljesen a másikhoz hasonul. Például táncoljatok. Az elt azt jének ejtem, de leírva jével fogom. Harmadik. Zöngésség szerinti részleges hasonulás. Egymás mellé kerül egy zöngés és egy zöngétlen mással hangzó. Vagy zöngésedés, vagy zöngétlenedés fog történni, valamelyik mindenképpen lejátszódik, például vízpart. Azt írom le, hogy vízpart, de kiejtésben az é helyett ezt ejtek, mert az az ő zöngétlen párja. Ha gondod van a zöngés-zöngétlen mással hangzóval, használd a torkodat. Z, rezeg. Sz, nem rezeg. Ennyi. Az é zöngés, ez pedig zöngétlen. Negyedik, képzés helye szerinti részleges hasonulás. Ha az N mellett B vagy P mással hangzó van, akkor az N kiejtésben M-mé válik. Például kémpor. Ez leírva kénpor, de kiejtésben N helyett M-et fogsz ejteni. Ha az N a G és a T mellett áll, vagy, akkor kiejtésben ennyé válik. Például hangya. Ötödik. Összeolvadás. Két mással hangzóból kiejtésben egy harmadik lesz. Például barátság. TS összeolvad, CV. Hatodik, rövidülés. Kell hozzá egy hosszú mással hangzó és egy rövid mással hangzó. Például visszhang. 2 darab S, egy H, és kiejtésben csak egy ezt ejtesz, ezért rövidül. Tehát rövidülni csak azt tud, ami előtte hosszú volt. És az utolsó, a hetedik, kiesés. 3 mással hangzó közül a középső kiesik. Például mindnyájan. Ennyi az egész. Viszont ezt a minimumot tudnod kell. 7 mással hangzó törvény, 7 példa. Ezt gyakorold.